Most egy nagyon egyszerű színkeverési módszert szeretnék nektek megmutatni. Az üzletünkbe jött egy vásárló, aki nem tudta eldönteni, hogy a Santorini kék vagy a Toszkán oliva szín felel meg neki, nem tudta eldönteni, hogy melyik színt válassza a bútor lefestéséhez. Azt mondta, hogy neki igazából ennek a két színnek a keverékére lenne szüksége. Hát mondtam, hogy akkor próbáljuk ki, hogy hogyan néz ki ennek a két színnek a keveréke. Ezt szeretném nektek megmutatni, hogy hogyan tudjátok ezt nagyon egyszerűen megnézni. Tehát nem szükséges, hogy rögtön fogtok egy harmadik edényt, kiöntötök egy picit ebből a festékbe, egy kicsit a másikba, és azt összekeveritek, hanem fogjátok, vegyük akkor először a Toszkán oliva festéketeket, az egyik ujjatokkal nyúljatok bele a Toszkán oliva festékbe, fogok, és most kikenek ide a papírra egy picit, hogy ez az eredeti kiindulási állapot, hogy majd lássuk a keveréknek az eltérését az eredetitől. Újra belenyúlok a Toszkán olivába, ez lesz a kevert verzió. Fogom a másik ujjamat, vagy hát nem fogom, hanem belerakom a másik ujjamat a Santorini kék festékünkbe, ebből is kiveszek egy picit, kirakom ide egy pöttybe az eredeti színt, majd akkor a másik színt, vagy a keverékre pedig ráteszek szintén ebből a Santorini kékből, és elkezdem felkeverni a felületem. Most itt próbáltam úgy, hogy mind a két festékből ugyanannyit vegyek ki, ugyanannyit tegyek az ujjamra. Látom, hogy itt keveredik a felületem, a két festék, és körülbelül már kijön, hogy egy milyen színt eredményez, milyen harmadik színt eredményez. És úgy látom, hogy ez jelenleg most közelebb van a Santorini kékhez, úgyhogy a Toszkán olivás ujjammal kirakok még egy kicsit Toszkán olivát erre a keverékre, ismét összekeverem. És akkor megyünk el a Toszkán olivás szín felé, de így már egy egész szép ilyen kis Provence kékes színárnyalatot kapunk, rakunk bele még egy kis Toszkán olivát. Na, ez így még szebb, tompítja az eredeti Santorini kék színét. Úgy látom, hogy még egy kis Toszkán olivára lesz szükség. Ez az ujjamon még csak Toszkán oliva van, úgyhogy nem kentem össze másik színű festékkel, ezért még kiveszek még egy picit. Így, és akkor ezzel az ujjammal még belekeverem. Na, és így kaptunk egy harmadik színvariációt. Szerintem ez már nagyon tetszetős. Úgy látom, hogy úgy kell otthon élesben, úgy ajánlott otthon élesben összekeverni a színeket, hogy kirakunk az egyik edénybe egy kis Toszkán olivát, és ahhoz folyamatosan adagoljuk hozzá a Santorini kéket, mert úgy látom, hogy egy kicsit több Toszkán oliva hozzákeverésével kapjuk meg ezt a harmadik színt. Most még egy kicsit belekeverek Toszkán olivából. Igen, és így még jobb. Van ilyen Provence kék árnyalatot kapunk. Tehát javaslom, hogy mielőtt élesben kevergetnétek egy külön edénybe a festéket, és esetleg pazarolnátok el, így próbáljátok ki, hogy milyen új színt kaptok egyes színek összekeverésével.